Hello! Ez itt a Fortnite első része, és itt van Lorinx. Hát itt vagyok én is. Igen, halló. Na kezdjük! Na, hova ugorjunk? Nagyon nehéz kitalálni, hova tudunk Ó, Sandy Strip! De szeretem a stripset amúgy. Ja, én is szeretem a stripset. A KFC úr, ez támogathatna minket. KFC, léci, szponzorálj minket! Itt is vagyunk a hotelnél. Gyere fel a hotel szobába, nézd meg, hogy nyaral a bátyja. Megérkezünk a hotelbe. Nagyon sokan vannak a hotelben, szerintem nem. Szakadt az üveg alatt. Az kicsit para volt, megmondom az őszintét. De te kit lősz? Meghaltam. Segíts, van egy Legos helyben, odaadom. Legos átgár, itt van. Gyere gyorsan. Itt van. Meghalok, hagyjad, meghalok, sérülök. A gonoszíz. De ők rám jönnek. Majd megmentelek. Az megöl. Dehogy öl meg. Egy botban. Én botot töltem majdnem. Osztam! Te is kaptad azért rendesen. Megcsült. Belé csült egyet. Nem, miért nem lehet ide építeni? Miért nem ugrik a karakter? Jó, nincs Matti. Meghaltam. Ez miért ekkora szar ez a játék? És hogy vagytok mostanában, srácok? Minden jó? Család jó van? Figyelj! Ha rossz is a napod, megnézed egy jó kis OI Channel videót, már jól is érzed magad. Jól is érzed magad, nem? Ja. Már most is mosolyogsz, nem? És meghalok! A belévő. Meg fog halni. Jó. Sajnálom. Borzasztó jó lehet. Ne! Ez az! Hol vagy? Jó, így is meghalok. Segíts! Meghalok én is. Én is meghalok. Annyi őrült ember van erre amúgy. Beragadtam! Segíts! Nem tudok kijönni. Jó, gyere, ide, gyere. Jó, maradj itt. Na figyú! Mint látod, a Fortnite-ban is szörnyűek vagyunk, mint a Rocket League-ben. Ezért itt is jöhettek segíteni. Szóval csak egy kommentet kell írni, hogy jöhetek 1v1, vagy jöhetek veletek játszani? És jöhetsz. Nem feltűnő. Jön egy ember! Na mi van? Visszanyalt a fagyi öcskös! Nem lehet beleugrani a WC-be. De, bele lehet. Jó. Hát ez nem volt jó ötlet. Elkapott a WC-ben. Ha valaki akar kommentelni bármit, akkor írja, hogy milyen videó legyen a következő. Ugye van Rocket League, meg Fortnite. Meg lehet Rainbow Six Siege is, ha akartok. Ja, tényleg. Ott egy ember. Ott.
Én csak horgászni akartam, te paraszt! Most ezért meg kell tölni. Na! Hagyjatok horgászni, mindkettőt megöltem. Ez a lecke annak, aki nem hagy horgászni. Egy büdös majomat. Itt a Mythic Pump, azt meghalok a Mythic Pump-al. Jó, egy HP-ja van, egy HP-ja Jó, van. csak nincs betöltve a fegyver. Gyere ide, gyere ide, gyere ide. Éreztem. Nem tudok. Éles. Azt tetszik ez a hely. De én horgászok. Na jó van. Aha, Epic AR-t fogtam. Mi, muti? Hú. Tényleg? Nagyon kapta. Na jó, most itt lesz a horgász kabin, jó? Out on the range where the tall grass sways, the sun sinks low, paints the end of my day. The saddle's worn, my boots are dust stained, but my heart rides home to you again. Your laugh's like a creek in the summer's heat. Your touch is soft as the earth beneath my feet. Miles of prairie can't keep me away from the girl on the ranch who steals my days. Epic Sentinel Pump volt az utolsó fogásom. Vagy milyen, Meghalok. milyen Sentinel? Iron? Na. Hozok még shieldfist. Medkit ezzél. Meg fog halni. Hát itt vannak emberek, szóval biztos, hogy meghalok. Itt egy kocsi. Jó, mindent. Itt vannak kocsik. Gyere, gyere, gyere. Várj. Szállj be! Jó, nem jó. Meghalsz. Felrobbant az autó? Igen. Hát, köszi, hogy itt voltatok a bénázásunkban. Majd legközelebb jobbak leszünk. Hello! Sziasztok!